Na, szóval te vállalod, hogy Na az hello egész Fox, hello, FirePG-t hello. átvegyed, ugye? Igen. Igen, itt Roger Waters lenne egy játékfejl. Ja, már bocs, némítom a gondítésem. Na most beszél fox és akkor... De az egészet át tudnád alakítani, szóval így minden posta, bank, mindent? Át tudom. De attól függ, hogy mire. Hát szebbé tenni. Most se csúnya, de szebbé tenni. Mondjuk Jó, leveszed a letettük rangját. Fox-szal. Mit mondod? Azt mondta, hogy vegyük föl, és akkor ugye most majd meghallgatja, és akkor eldönti majd. Na, fölvesznek Mikor? Akkor remek. Vagy? napokba. És nem is örülsz ennek? Nem mondjuk, hogy ez az vagy valami? Én örülök. Nem szól. Akkor Jake, kérdezed őket? Vagy őt? Már beszéltem vele, mindent átvállal. Ja. És akkor hol voltál még ad? Hát ott a CRPG-n, de már régóta már. És hanyas. 2 éve. Hanyas admin voltál? Hányas admin voltam? 3-as? 3-as. 3-as, az igen. És hogy hány év alatt érted el, mióta hogy regisztráltál a CRPG-re? Tehát fél év. Fél év alatt? Az igen. És akkor ott is kezdted az RP-t, vagy még volt más RP szervered? Mit? Hol kezdted? Tehát volt még más RP szervered, ahol kezdted? Úgy az RP-zést? Igen. A TRP szerverem minden. Fú, akkor te tényleg értesz ehhez. Mondom, egy ilyen 5 éve csinál ezeket, nem? Vagy 5-4 éve? 5-6. Az igen. 6 éve. Tehát 5-6 éve megismerkedtél az. De az RP nem fura, hogy szerverrel, pár ugye? hét alatt egy RPG szerum fejlesztő leszel, ha tényleg ilyen jó megy. Dehogy nem. Azért fura, téged is mélyen érint, nem? Igen. De hogy lesz a suli mellett? Hogy fogod csinálni? Ma azért nem kis idő. De addig nem jársz be? Hát nem hiszem, mert már most nem mentem iskolába, untam magamat. És a tanárnéni kérdezi, akkor mit mondasz, hogy most fejleszted a jövődet, vagy hogy? Igen. Így. De hogy is, majd a tanárok segítenek neki. Mondja, persze, nyugodtan menj. Nem, be kell menni az iskolába, oda kell menni a dired, és azt kell mondani, hogy hellóka, most én játékfejlesztő leszek az izén, most hello, ennyi. Ugye így fogod csinálni. Nem tudom. Nem. Ki játszanak rendesen FirePG? Ők is? Mennyien vagytok? Hát 3-an. Na, az majd tucat. Az egyik már az OMS-nél dolgozik. De Hol? mi a neve? Kinek melyik OMS-nél dolgozik? Hát nem tudom, aki az a Nem két. tudom, mert nem akarja megmondani. Aha. Ó, A figyelj, másik az... van Facebookod? Igen. Fogsz üzenni nekem, hogy Facebookon most rád ír. Meg tudod nekem adni, mert én átadom neki. Igen. Mindjárt. Csak linked, létszik. Jó. De ott nincsen gond a internet kapcsolatta, ugye, hogy 8-kor nem zárják le, nem? Nem. Akkor jó van. Hát a tegnap előtt reggel 5 óráig vágtam. Hajnal 5-ig fönn voltál? Igen. Azt hogy csináltad? Hát az egy 4 órája volt. Figyelj, a játékfejlesztő ezt meg tudja csinálni, ilyen profi. Ja, te ilyen naponta 24 órába 23-at lenyomsz, nem? Igen. Tényleg? 26-ot nyom le ez. Az igen. User joined your channel. Edikár, Hello. légy szíves, ne zavard meg, mert most egy új játékfejlesztő lesz nekünk, és azt most kérdezzük Rogert. Ja, akkor lépjek a Jake. Nem kell, maradhatsz. Jó.
Na, Roger, hát ezt továbbítjuk akkor. Ugye Jake felvette, ugye te tudod Foxnak az e-mail címét, vagy ahol át tudod neki küldni Skype-et valamit, ugye? Roger, Igen. bejött most Edikár, ő a Rölbnek a frakcióvezetője, és neki majd kell egy garázs, azt meg tudod neki majd csinálni? Igen. De simán, hogy szép legyen? Igen, egy rendes garázt tudok csak. Na, azt nekünk. Roger, van egy olyan bug Ausztriában, hogy így a kocsik eltűnnek, és kicsit így arrébb esnek, azt valahogy meg Tudom, lehet oldani? értem, azt meg lehet csinálni. Ennyi? Könnyű. Ennyi? Igen. Csak ennyi így? Értem? Jó van akkor. Teljesen. Ja, és igen, várjál, lenne egy fontos, a lagmentesítés. Nem tudom, hogy lehet tudod ezt oldani. Hogy ne legyen több lag. Ja, hogy ne, Hát, hogy ne picit legyen lagos lag. ugye a szerver. Hát azt ott megpróbálom. Az hogy kell? Hát, Ugye ott azt hallottam, hogy ilyen csomó sort át kell írni. Nem tudom, hogy ezt meg tudod csinálni. hát nem hiszem. Jó, az már mondjuk az egy 20 év a szakmába lét be, azt úgy kéne megcsinálni. De ugye a MySQL ezért tesz. Hát nem hiszem, hogy a lagot meg tudom csinálni. Minden Jó, az az nem mindig- is fontos, az a lényeg, hogy fejlesztő, az kész. Persze, az a lényeg. Edi, valami kérés Roger felé? Hát, nem tudom. Kéne nekünk rohamszolg, egy ilyen tottek, ilyennek kéne a nevének lenni egy valkűr, mert majd megcsináltam a rangokat is, hogy be legyen így skriptelve, meg be legyen minden csinálva, hogy bírjunk szolgozni. Olyat lehet, Roger? Lehet. Ennyi? Meg is, Kicsit, de úgy, hogy tudod, egy kicsit nehéz, de megcsinálom. Egy óra kb. 1 óra? lehet, hogy óra, fél. az igen. Hát azért ez durva. Itt mondjuk, ha Foxék fejlesztenek valamit, azért kicsit több idő már. Alapos munkát végeznek. Akkor te 1 Ugye itt óra a CRPG megcsinálod. mindent kitanult. Ja, a CRPG-n is admin volt. Edi. Anyas. 3-as admin. Na, az jó. Én Game Life RPG-n voltam 4-es. Tehát Na. aztán beugrottam a játékfejlesztőnek. Melyiken? Voltál valami rangba? És Nem, figyelj, azt nem ismerem. Ó, furcsa. Roger, ugye a SteelPG-n van egy ilyen, nem egy egyedi benzinkút, azt te csináltad, mert az olyan Rogeres. Melyiket a CRPG-en? Igen, Szóval egy ilyen... azt Te te csináltad a kutat? igen. Hát én azon szoktam tankolni. Nem Akkor kapok örvendek. valami jutalékot? Nem tudom, de most nem játszok azon, nem szoktam. Ja, akkor már többet nem tankolok. Biciklivel fogok járni. Mert én egyszer felmentem, és akkor láttam ilyen egyedi kultot, vagy nem tudom, hogy de ilyet nem láttam máshol, és akkor csak gondoltam, te csináltad. Ezek szerint az nagyon nagy szó. Én ezt mindig is tiszteltem annak a De készítőjét. én szerintem tippelni tudnék, hogyha te ennyi helyen voltál ilyen nagy rangba, szerintem már te csináltál RP szerót, biztos vagyok benne. Csináltam is, volt is. De nem egy, szerintem több. Vagy 2, nem tudom, most már. Már rég volt az. Eladtam. De gondolom, amit te csináltál, azért ott voltak egy 200-an, nem? Hát egy olyan 180. Hát gondoltam azért, hát ilyen munka Vagy, mellett. vagy ezren regisztráltak. És akkor mennyi admin volt ott? Vagy nem volt, kevés volt, nem volt sok. Ja, te játékfejlesztő voltál, fejlesztették, közben tanítgattad őket, nem? Igen. De azért nem kis munka azért. Én annak örvendek, hogy tudok. Ennyi. Aztán itt nem érdekel, azt ne érdekeljen. És izé volt? Tisztaság, rend, fegyelem volt mindig? Igen. Nem voltak olyan nonosok, mint itt a FirePG-en egyesek. Ja, itt nonosok? Hát vannak sokan. Ja, de te FirePG. azért a RP-be azért ott vagy, nem? Igen. Termi. Ugye most egy játékfejlesztő ezt olyan kérdezed? Most még nem. Komolyan játékfejlesztő CRPG-n volt admin írt. Neked fogja csinálni a garázs, és akkor még kikérdezed. Milyen már ez? Jó, van elnézést. Én milyen vagyok? Szokjátok meg, Edi bácsi már csak ilyen. De mit kérdezett? Semmit, hagyjuk.
Mondja nyugodtan, ne félj, nem csinálok semmit. Azt mondom, hogy a permit, azt mire szoktam egyébként használni? Permit. Uh-huh. A nem látható izére. Így van, a nem látható izére. Mondtam Edi, hogy tudja. Tudja, hát most hiába Hát most olyat is komolyan. kérdezted, amit föl se A nem, találtak. hallod, a nem látható celekvésre vagy mit. Celekvésre, azaz. És ha például, figyelj, azt kérnem, hogy szerinted az milyen már, hogy ott áll előtted két bandás, megpróbálod, megkérded őket, hogy megvakarod, Pertráj próbálja a csipagót megnyomni észrevételenül, és sikerül neki a szabályellenes, Hát, nem tudom most. közben rátfogják a fegyvert. Edi, ő nem a szabályzatra van kitalálva, hanem a fejlesztésre és a Ja. rendben tartás, a karbantartás, minden. Ugye, Roger? Hát igen. Na, hát nem kell itt izélni most egyből, mindent tudnia. Kéne valami jó kocsi. És kocsit tudsz összerakni? Hogy értve? De Hát ilyen egyedült. kis cuccokat rárakni. Például nekem van egy jó kis Mercedesem, és mindig megyek vele a városba, és szerdánként nyit a piac, és egy ilyen kosárt a hátuljára, hogy mégis ne a csomagtartót pakoljam meg. Vagy ezt tudsz rárakni? Hát még olyan nem csináltam. De azért ki lehet tanulni, nem? Hát nálad egy Ki óra. lehetne próbálni. Ja, hát Meg így is tudnám 3 próbálni. tényleg. Nekem nem, az meg. Na mindegy, hagyjuk, beszéljünk tovább a fejlesztésekről. Tehát, hogy akkor 6 éve fejlesztesz, amit Igen. mondtál, nem? Igen. De akkor elég korán kezdted, nem? Hát, Akkor 13. De hogy jött ez az egész? 6 évesen benyomtad a gépet, és még a Windows töltött, és ott a jobb alsó sarkába ott írta, hogy RPG szerű fejlesztő leszel, vagy mi? nem tudom. Azt nem írtam. Hát Azt csak nem- így megnéztem a Youtube-on, hogy kell csinálni RPG szerút, aztán ott megtanultam. És egy óra Így alatt jött. csináltál egyet, vagy azért nem? Ott megcsináltad, Igen. és akkor még egy fél óra múlva már 500-an voltak rajta, nem? Hát nem egy 500, most 150-en. De egy óra alatt 150-en lettek rajta. Igen. Hát az meg az hihetetlen. Az puszi a pocidra, mi? Én bele sem merek gondolni, ha egy hónap alatt csinálod meg, akkor a fél világ rajta lesz, vagy hogy? Hát egy hónap alatt csinálok sok mindent az RPG szeróban. Ez És mi lenne a neve ennek a Hát a szerónak? Fire RPG-t úgy meg tudnám csinálni, hogy a fél világ rajta lenne. A Fire RPG-t? Igen. Fél világ, az igen. Hát kérlek szépen 170 slotosabba belefér a fél világ szerinted? Ja, kibővítenéd, nem? Nem, de lehet. Egy olyan 500-asra tesszük, ott van valami egy oldalon. Ja, fölteszed izére, 500 slotra, ugye? Igen, és az oldalon van egy ilyen program, hogy mi az. Most a Google-be valamit beírok. Mit tudom, De nem már félsz, mit. hogy sok lesz a cheater? Hát azt ott lehet bannolni, nem? Hát lehet, de és ha visszajön és azt mondja, hogy Roger, te béna, akkor mit csinálsz? Nem tudom. Tudod, IP címről bannolunk, és van. Ja, lebannold webről, nem? Hát igen. Figyeljetek, na, várjál a faszom. Hallod, Roger? Igen. Igen, az adminok meg fejlesztő, legalábbis csak én szerintem te most, hogy itt tudsz izélni. És ismertem egy olyan izét, haverom volt, ő is ilyen fejlesztő volt, azt hittem magára, hogy ő az Isten. De hogyha ti voltak az Istenek fejlesztő, akkor én a sátán. Miért? Tehát, jó hallottad. Hát ne, Hát én- ott a vége felé nem hallottam meg. Mondom, az egyik haverom azt hitte magára, hogy ő az Isten, mert tud fejleszteni. De mondom, hogy ha ő az Isten, akkor én a sátán. De amúgy én nagyon szeretném, ha fejlesztővé kerülni, én nagyon örülnék akkor, hogyha ilyen emberünk lenne, mint te. Igen, mert ugye hát ugye a vizsgai időszakok meg minden miatt ugye késnek a fejlesztések, amit én meg is Ez, értek, de ugye tőled ezt nem kell tőle tartani, te itt vizsgázni mész, aminek ugye Hát igen, de hallod,
tenném 500 slotra, és felmennek oda Google-be, és nem tudom már mit írnak be, mert nekem van egy valami linkem De tudod, valahol. picit lagos a Felmen- szerver. Igen, És nem tudom, felmen, ezt meg tudod oldani lagot akkor, vagy nem? ott egy Ilyen kicsit egy-két- nehéz, de most nekem még egy kicsit nehéz a lagmentes. Azt mondom. Aha. Hát majd akkor Fox megtanít, vagy valaki megtanít rá. Hát igen. De azért megcsinálnám úgy a Firepiget, hogy a félvilág rajta lenne. Az... Félvilág. Hát az Nem tudom, nagyon ilyen. durva. Hát figyelj, Magyarországon élünk olyan 8 millióan, akkor mennyi lesz itt, bassz meg? Jó, mondjuk Hát 3 ugyan- millió gyerek. Ott Romániában mennyien élnek? Fasz tudja, kérdez konyát. Mondd neki, hogy csináljon gyerekfelmérést. De úgy körülbelül olyan 40 millióan. Hát nem tudom. Hát de azért vannak azért ott is, nem? A- Lehetne ennél sokan válogatni. vannak. Na azért mondom. Még egy kicsit. Hú, Roger, Szülők most eszembe, támogatnak? hogy ugye te Romániában élsz, ugye? Ugye? Igen. És lehet, hogy valaki ki fog menni hozzád, hogy adjon egy ilyen kódot, mert ez csak személyesen lehet, hogy Magyarországon az merre van, keletre, északra, nyugatra, vagy merre található Románia Magyarországtól. Keletre. Keletre. kösz. Ja, hát igen, jobbra kell a nap. Igen. Ennyi. Még egy kicsit. Szóval én elindulok a nap fel, akkor ott leszek, nem? Igen. Na, akkor mehetünk. Ágyő. Akkor jöhetsz. És melyik utca? Roger? De hogy is... Ja, azt hittem már utcát neveztek el rólad. Ne félj, mert nem. Azért nem. Még nem. Hát ilyen Maros utca. Hát ilyen Maros. Marosvásárhely? Nem. Ott egy kicsit régen felé. Régen felé? Az Igen. új? Pont régen mellett. Pont régen? Hát én régen még nem emlékszem arra. Régen utca olyan van. Nem, régen az, van egy olyan város, hogy 100 régen. Ja! Én azt hittem most a múltról beszélünk, jó van? Hát ott 100 régen mellett. Aha, ért. Körtélyfa? Nem, már meg mindjárt megmutatom. Vagy körtefa? Körtefa? Jó, Már értem, meg tudom, kicsit. hát ismerem azt a helyet, hát nyugi. Bucikó. És mivel Amúgy lehet Roger, eljutni? Terepruha kellene ám majd a izére. Milyen? Terep, katona. A teknek nekünk, jó? Megoldható, Roger, mondjad, megoldható. Hát meg is oldható. Ennyi. Roger, Még az, amit küldtem, az, hogy hol lakok. és ugye akkor gondolom előtte ismerted meg a San Andreas-t, tehát nem rögtön az RP szerverekkel kezdted. És ugye akkor úgy hány éve kezdtél el San Andreas-ozni? Hát, Tehát te 6 éve fejlesztesz, azt mondtad. És, igen. és akkor úgy, Akkor gondolom amint régen megismerted a volt San a Andreas-t, akkor így rögtön már is tudsz úgy fejleszteni, vagy ezt hogy nem értem. Hát előbb mondta, hogy fél óra alatt. Fél Igen, óra de- alatt megcsinálta, plusz fél óra múlva 150 player. Ezt csinált De- utána. Amint megismerte a szervert utána, vagy a RP szervereket, utána már fejlesztett is. Igen. Jó, ezt nem értettem, bocs. Igazad van. Hát úgy jött az egyből 150 player az egy óra alatt, hogy szóltam mindenkinek, hogy jöjjenek a szerveremre, és minden. De ezeket a fejlesztéseket egyedül csinálod, vagy van itt pár 4-es admin, azokat beveszed? Melyikeket? Hát, hogy segítsenek. Például webet tudsz fejleszteni? Fórumot? Igen, tudok. Mert nekünk van egy nagyon híres fejlesztőnk, Budázi György. Neki... Ismerem. Ismered? Tényleg? Legjobb, hát azért jóba vagy vele, jó haverod, nem? Igen. És együtt szoktátok nyomni? Vagyis a Nem. fejlesztés? Nem. Ja, nem külön. De azért felül tudnád múlni őt, nem? Igen. Tényleg? Azért ő se rossz, nagyon jó fejlesztő. De azért te jobb vagy, ki kell mondani, nem? Hát nem tudom. Még ameddig nem csináltam semmit addig. Na.
De az indexed majd ütni fog, nem? Működik, mert én most kipróbáltam, és mondtad nekem az E meg egy F, de én megnyomtam az Nem, F az- betűt, és kiestem a kocsiból. Az hol? Melyik szerveren? Hát, FirePig-en. Jó, már vannak fejlesztései bent a FirePig-en, ezt nem is tudtam, és mik az, mit Azt tettél mondja, be? működik az index. Tegyek föl. De gyere nézzek na az indexet. De ha te nem vagy ott fejlesztő, én nem megyek föl. De szaggatom arra, hogy ott ahol vagy. Van-e a FirePig-en belül egy ilyen versenyszerver is ott? Elég sok pálya van, te tudnál csinálni még pályákat? Igen. Tényleg? Tudok De ilyen csinálni. versenypályákat. Igen. Egyszer meg kell nézzem, hogy milyen hogy hívják. Milyen pályák vannak. Mert még nem voltam. Ja, az igazi versenypályák, ugye? És akkor te meg lemásolod játékba, nem? Miért? És amúgy figyelj már, meg tudod nekünk mondani, hogy miénk legyen LV, tudod? Pali, Las Ventus, az lenne Németország, és az át kéne helyezni az objekteket, csak annyi. Meg lehet oldani? meg lehet. De az egész Röbiát áttennéd LV-be? Miért? Egész Röböt, az Ausztriát tudnád tenni, és akkor ilyen dizájnos, nem? Hát mindenhez értek, gépekhez, mindenhez. Mindenhez értesz? Még a Az nem. kocsikhoz is. Kocsik? Mondjuk egy BMW-t azért nehezen raksz össze, nem? Hát nehezen. De Figyelj, mondjuk egy... nekem, unokabátyámnak meg nekem így van úgy mond egy közös mercedes. Figyelj, a tetőlámpa valahogy szarakszik, nem tudod hova kéne kötni azért? Hogy a tetőlámpa normálisan kapcsolódjon? Mit? Tetőlámpát. Azt ott fejül hátul, vagy melyiket? Ami hátul van a kocsinál. Ilyen négy lámpa, 2 köralakú, meg egy téglalap, 2 téglalap. Hát azt a odakötőd oda, ahol van a hátsó lámpák, tudod, nem ott fejül, hanem ott hátul a lámpáknak. Mert nekünk az aksihoz van kötve, az aksiból nyeri az áramot, a vezeték pedig bemegy a műszerfalhoz, úgy tudjuk félkapcsolni. És mondom, néha szarakszik. És hogyha megpróbálod ottan, hogy bekötődöd a hátsó lámpákhoz, akkor nem melyen? Nem tudom, majd megpróbáljuk, akkor majd. Vidd le régen helyre vagy mi az, nem? Roger, Hova? vigye le hozzád, azt te megcsinálod, nem? Hát igen. Na, ennyi. Vidd le, Edi. Oké, akkor lehet már majd elmegyek. Hol laksz? Romániába. Hátszám utca. Hát Maros megyében lakok. Maros utca 243. Jó sok ház van. Oké, köszi. De benzinpénz az mennyi? És akkor nem is eszel, nem iszol, nem alszol, nem? De ez egy de... Én csak Gyere, beviszed a veled. kaját, és akkor közben... Lépjünk ki a szerverről, mert most már mit csináljunk. Ja, igaz. Beszéljünk további fejlesztésekről. Na meg egy kicsit. Látod, ő egy fejlesztő, le van némítva a mikrofonja, és beszélt. Ja. Roger itt hallgatózik. Nekem kell ez a gyerek. Már itt vagyok. Na, Roger, hol voltál? Viszont. Ja. Most fönn vagy a fajon? Nem. Nem. Megyek fel. Hogy? Ja, majd akkor mész fel, ha? Most megyek fel. És milyen névvel vagy ragizva, mert... Ezzel a Rogerrel? Igen.
Ez az egy karaktered van fajon? Igen. És ugye egy felhasználód is Igen, van. látom, Roger Waters. És csak egy felhasználód is van. Igen. Hát tudja ő a dolgokat. Jó, na bocsánat. És ha mondjuk már megkaptad azt a rangot, hogy mész munkába? Például oda gotozol, vagy valami? Hát nem, rendesen fogok menni. Na, azt hittem már visszaérsz vele, jó van. Igaz, hogy még volt egy karakterem, de most már mit csináljak? Hanyas volt? A másik karakter? Mhm. 40-es, no? Nem. De itt a Firepig-en. 4-es vagy 3-as, nem tudom. Szép, hogy van pénzem. Ott mennyit kapsz? 3 gyillát. Az igen. Havi. Aki csak a rendes rölvesz. Ez német rendőrség. Miért? De aki rendes rölvesz, az mennyit kap? Az ilyen 1000. munkás. És így megy föntebb. Őrmesterről kezdesz, ezredes a legnagyobb rang. Az te vagy? Ja. Milyen frakcióba menné, Roger? Én? Hát te vagy Hát Roger, ugye, nem? tehát Hát akár megnyitjuk neked az NNI-t is, ugye, hogyha annyira szeretnél. Tudod mi az NNI? Igen. Nem értettem, bocs. Igen. És mi? Hát, meg ennél. Hát NNI. Igen, ennél. NNI, na hát megmondom. Minek a rövidítése? Ó, most nem jut eszembe, na. Nem jut eszébe, de tudja. Csak nem De mondja tudom, meg. hogy Jó. igen. Biztos Valami tudja, szokott csak ilyen nem lenni. mondja meg most. Nem jut eszembe most. Nem jut, de majd ha eszedbe jut, akkor elmondod. És akkor Roger az lenne, hogy a MySQL-ben át kéne írni egy-két táblát, mert ugye... Hol? Tehát át kéne írni a MySQL-ben egy-két táblát, meg tudod oldani nekem, amikor megkapod majd a Igen. jelszót. Igen? Igen. Oké. Csak hallod, leírod most mindenki leírja a dolgokat, hogy miket kell megcsináljak, oda van az a text dokument. Ott, hogy megnyomod a jobb klikket, ottan. De tudod, ahol van, hogy új mappa, ilyen létrehozás, vagy hogy mondjam. De 6 éve te már intenzíven fejlesztesz mindent? Igen. Mindent? Igen. Az igen. De ilyen fiatalon, hogy tudod megcsinálni ezt? Nem értem. Hát jól. Hát jó, hát gondoltam Ha nem rosszul. megtanultam. Igen, fél óra, nem? Van valami, de vagy mi? Ami nem fontos, azt nem tanultad meg, nem Roger? Jó, az nem is kell ahhoz mondjuk a SAM szerverhez, csak kérdeztem. Jó van, azért na, perfektul nem tudok mindent úgy, mint én. Azért 6 év alatt azért Ja, jó. oda Csak Hát a Roger. GTA-ról mindent tudok. Csak úgy, csak ugye fizettem volna neked egy kis összeget, hogyha tudsz nekem És nem programozni, azért, de de... most a SAM, Akkor nekem. maga a program, abba te nem vettél részt a elkészítésében? Mert most már ezt is eszembe Nem. jutott. Nem, jó azért. Pedig jó lett volna. Hát jó lett volna. Lehet nem Samp lenne a neve, hanem Roger. Nem, az apu csinálta. Szóval olyan, hogy mondjam, olyan 6 éves korod óta csinálod ezt a szakmát, nem? 5. 5. 5 éve, és akkor 13 vagy? És akkor 10. Így van, így van. Ez 1-2 év mínusz plusz, mindegy, nem számít. 7-8 éve. 7-8. Hát a GTA-t már úgy ismerem, mint életemet. Életedet? Igen. De abban még leértél egy 13 évet, nem? Akkor jobban ismered, nem? Hát igen. Ennyi.
És hogy 5 éves korod óta, hogy hány mérekat szoktál fejleszteni napi szinten? Miért? Hány mérekat szoktál fejleszteni napi szinten 5 éves korod óta? Hát, hogy érte egy nap alatt, vagy mit? Naponta hány órát szoktál fejleszteni? 5 éves korod óta. Hát, nem tudom most, ugyan 3-4 órát. Ennyi. Ennyi. Egy profi vagy akkor. Nem? Én azt mondom, de ameddig még nem csináltam semmit, addig nincs mit mondjanak mások. A hallottak alapján szerintem az vagy. Nézd, Szerintem 1-2 hónap alatt, vagy nem tudom, hogy mennyi idő alatt, szerintem itt nagyot fog fejlődni ez a szerver. A Roger. Nekem te vagy példaképpen, most már eldöntöttem. Látod már mennyien kedvelnek, Roger? nem látom. Most elpirult, nem? Vagy itt vagy? Én itt vagyok. Na azért nem kell pirulni, nem vagyok meleg, nem vagyok beléd szerelmes. Roger, Nem vagy, és... nem vagy buzi. Jó, Roger. És ilyen különféle ilyen más ilyen pályázatokat tud csinálni a FirePG-nek, szóval ilyen mondjuk sportok, focit meg Lehet. tudod csinálni? Focit? Hát nem hiszem. Hát jó, de Az azért valami azért elég nehéz. futóverseny vagy úszóverseny az könnyű, nem? Egy úszóversenyt, vagy Egy úszódát futóversenyt tud meg lehet. csinálni, nem? Igen. És vér alá futást? Az milyen? Hát vér alatt Vörös futni. lesz a karakterednek egy része, ahol olyan lesz a kezed, ilyen piros csík részé. Vér alá futás. Tudod, hogy van tudod, a plafon, ott a vér, és akkor alatta futsz. Az igen. Nem tudom. Különleges. Jó, hogy kéne nekem most egy adni rá. Vagy egy... Fejlesztő. Hallassuk az adni rá egy olyan... Majdnem 4,5 millió. Na jó van, szerintem leállítom a felvételt, és akkor ezt majd el fogjuk küldeni a... Felvételeztél? Mit? Bizony. Tudod, a felvétel a Hát frakciókban. mondtad is, hogy Tudod? Ja. Na hát ne ijedj már meg ilyen hamar. Tudod, mert hát gondolom akarsz menni frakcióba, és azt fel kell venni teljesen, tudod? Igen. Igen, szabályzat. A Na frakcióban hát ez akarsz menni, szabályzat, most nem mindenhoz szektem kell. meg semmit.